Armand Assante, Gáti Oszkár. Szemben az igazsággal. További magyar hangok. Fehér Anna, Vas Gábor, Szabó Sipos Barnabás, Tolnai Miklós, Szokol Péter, Bognár Tamás, Hol Nándor. Hol a futó? Hova igyekszel, ha? Kérdeztem valami sekvely. Válaszolj! Ez meg mi? Nagyon köszönöm. Megmondanád, hogy jutok el Los Portalesba? Nem tudom. Magyar szöveg Jó Eszter, hangmérnök Illés Gergely, vágó Simkóné Varga Erzsébet, gyártásvezető Gelencsér Adrien, szinkronrendező Dezsőfi Rajsz Katalin. A szinkront az MRTL megbízásából a Mafilm Audio Kft. Készítette. És a többiek? Meghaltak. Minden. Hector biztos nem. Hector este muerto. Halott. Hazudik. Nem lehet. Hazudik a disznó. Ki ölte meg őket? Egy fehér volt. Egy vak férfi. Nem látom. Mégis nem ölte őket. Esküszöm. Egy csecsemő volt nála. Igen! Ez a vak, aki lelőtte Hectort, akinél a gyerek volt. Téged miért nem ölt meg? Azt mondtam neked, hogy őrizd az utakat. Az az érzésem. Talán meguntad a várakozást. Hát én is. Már én is meguntam. Roberto, két emberrel menj San Pedróba, keresd meg Hectort. De apa, jobb, ha most maradunk. A vakember visszajön. Igaza van. Megöltük az összes kékhasút, lógnak mind. A város hiába vár segítséget. Megadják magukat. Eredj a bátyádért. Igen. Vizet! Adjatok vizet! Bull, adj neki vizet. Nem látod, mennyire szomjas? Igen, vizet. Gracias. Gracias.
Szerintem jót tenne neki egy kis futás, nem igaz? Nem. Talán inkább ebbe valamit. Főnök! Ne! Ne! Ne, főnök, ne! Menj innen a szellemeiddel, eredj! Na, indulj! Azt mondtam, menj már! Menj már! Jó napot! Egyeseknek az. Merre van Los Portales? Ez San Pedro. Hogy jutott el idáig? Az úton jöttem. A ló hozott. Maga vak. Tudja, atyám, nem szívesen lövöm fejbe Isten szolgáját. De sajnos kénytelen leszek, ha nem dobja el a pisztolyt. Lassan. Honnan tudja, hogy pap vagyok? Hallom, hogy imádkoznak önért. Őrmester! Őrmester! Mi van? Hogy jött ez be a városba, ha mi nem tudtunk kijutni? Na, mit gondolsz, hogy a pokolba jött be? Kik vannak őrségben? Stiggs és Bicsemp. Stiggs és Bicsemp? Hát, így jött be. Istenem! Mi ez a zaj? Zaj? Az indiánok azt mondanák, az istenek harci táncot járnak. Úgy hallom, ezek az istenek dinamithoz jutottak. Mit tehetek magáért? Adjon egy viszkit. És egy kis tejet. Önnek a kislánynak. Nincs tejünk. Mit szólnál egy viszkihez? Viszki sincs, uram. Mondja, szivar van. Nincs, uram. Miféle város ez?
A papok fegyverrel járnak, és az ember nem kaphat egy italt, sem egy kis dohányt. De van egy kis pálinkám. Én magam főztem. Az jó lesz. Hozom. Egy Los Portales nevű várost keresek. Nem segíthetek. Hector. A francba. Maga hozta ide ezeket? Csak jöttek, ahogy a lovak. Milyen vicces ember. Hogy hívják? Maga a törvény. Ebben a városban én vagyok hozzá a legközelebb. Szóval lovastiszt. Hastings, őrmester. Ó, tudja, tele van velük a világ. Kikkel? Seggfejekkel. Hogy jutott be a városba? A kagyomba őrséget állítottam. Vigyázzon a kezére. Egy Los Portales nevű várost keresek. Hallott már róla? Nem mondhatnám. Akkor tovább megyek. A fiúkat itt hagyom maguknak. Egy frászt maga nem megy csak... Wilcox! Hagyják abba! Wilcox! Azt mondtam, hagyják abba! Los Portalesba akar menni? Oda viszem, ha segít nekünk. Az ördögbe honnan tudja, hogy nem közéjük való? Nézze csak meg, őrmester! Van fogalma arról, kiket ölt meg? Kiket hozott ide? Nem tudom, kik ezek. Nem nagyon tudtam megnézni. Négy pennybe kerül. Ennyi? Hármat készít. Megkéri az árát. Olaj! Az őrmester szakasza úgy 3 hete menekült ide Alacrán bandája elől. Az egyetlen idevezető útot Alacrán ellenőrzi. Nincs élelem, se gyógyszer. Tudom, nincs se tej, se viszki. Mit akar a banda? Ezüstöt. Hastings éppen a pénzverdébe tartott. Mr... Kénen. Kérdezhetek valamit? A háború óta vagyok vak. De jól hozzászokott. Lenyűgöző volt az alakítás. Köszönöm, doktornő. Ugye nem kedveli az orvosokat? Tele van velük a világ, tudja? Nem vagyok orvos. Ápolónő voltam a fronton. De belefáradtam abba, hogy szétlőtt katonákat rakjak össze. Mielőtt Alacrán megjelent, békében éltünk, s remélem megint így lesz. Ugye ért engem? A maga kislánya? Az anyja Los Portalesban lakik. Megígértem az apjának, hogy odaviszem. De útközben volt egy kis gond. Egészen kisváros. Bizonyára. Rokona él ott? A bátyám. Hogy hívják? Nincs neve. Csak kislány. Az apja meghalt, mielőtt megmondta volna. Szomorú. Igen. Szomorú, hogy meg kellett ölnöm.
meg Stixt! Ki a helyére! Figyelj, Johnson! Örmester, megölték! Az őrtökbe! Está muerto! Stixt közlegény halott! Bicsemp is fogoly. Igen, látom. Ha lehet, lőd le azt, amiknél puska van, de csak biztosra menj. Mit akartok? Tudod, mit akarunk? Bemenni. Felejtsd el! Ez az Egyesült Államok kormányának a tulajdona. Mondd meg Alakrannak, hogy már úton van idefelé egy lovas szakasz. Legalább 100 puskával. Ó, legalább 100 puskával? És ki hozza azokat a puskákat, ha? Na nézzük. Talán Moody? Walker? Ő biztosan nem. Gant? O'Reilly, Pierce, hosszú a lista, őrmester, végigolvassam? Nem bánom. Bennett, Calhoun... Hallgass el, te nyomorult! Felakasztottuk mindet. Megetettük a hangyákat, varjakat, meg a farkasokat. Ideje befejezni a játékot. Ha? Nem szenvedett eleget ez a város a te kormányod miatt? Nem vagytok éhesek? Nincs mit ennetek. Az ördögbe. Az utat mi őrizzük? És aki elindul rajta, a pokolba jut. A francba. Roberto! Roberto! Mi van? Figyelem. Célozzatok, fiúk! Vagy meghaltok mind! Ki ölte meg? Így is jó. Lelövök mindenkit egyenként! Nem mondom még egyszer! Engem keresel? Dobd el! Istenem, esküszöm, hogy soha többé nem káromkodok, de viszont kérlek, bocsáss, dobd el, vagy megölöm! Istenem, irgalmazd nekem, soha többé nem... Állj, tüzeszüntes! Ne lőj! Az emberek fontosak, dobd el! Hogy nem, sokat vérkeztem, de tudod, hogy nem akartam én rosszat soha senkinek. Soha. Istenem, kérlek, irgalmazd nekem, könyörgök, figyelmez, többé nem vétkezem. Tűz! Tudtam, hogy elkapunk, te disznó! A pokolba! Vigyétek be gyorsan! Látom, felébredt. Hol a szemüvegem? Oda tettem. Adja már ide!
Hol van a baba? Lucille, ne aggódjon. A szobámban alszik. Hogy nevezte? Lucille. El kellett nevezni egy gyerek, megérdemli, hogy legyen neve. Nem tetszik. A szajhákat hívják így. Akkor mondjon valami mást. Azt mondom, hogy törődjön a... Mi baj? Attól fél, hogy megszereti? Nem félek semmitől és senkitől. Persze, ebben biztos vagyok. A kislánynak nevet csak én adhatok, érti? És nem lesz olyan ostoba nevem, mint ez a Lucille. Nekem ő... Micsoda? Kötelezettség. Ő nem kötelezettség, hanem egy kisbaba. Arra van szüksége, hogy szeressék. De hogyan is szerethetni, ha még nevet sem ad neki? Ha maga képtelen erre, Mr. Kanan, hagyja csak itt, majd keresek egy jó anyát. Mondja, hagyták már el magát? Mikor indulunk? Hová? Azt ígérte, elvisz Los Portalesbe. Mikor? Azt ígérte, segít. És nem tettem? Jó estét, hölgyem. Johnson az ablakhoz, Frank az ajtóhoz. Tudja, nem tetszik ez nekem. Azt mondtam, egyedül jöjjön. Ők az embereim. Lelépni. Kint őrködjetek. Igen, uram. Mi baja az embereimmel? Csak az, hogy tegnap az egyik rám lőtt, ez komoly baj. Az lehetetlen. Valaki volt a templomtoronyban, nem mondja, hogy nem. Minden emberem velem volt. Uraim, kérem. Italt? Honnan a pokolból szerezte? Rejtett tartalék. Árulja el, őrmester, miért ilyen fontos Alakránnak néhány szerencsétlen veterán? Maga nyomorult. Mennyi ezüst van a ládákban, fiam? Egy tonna. És mekkora áldozatot hajlandó hozni? Tessék. Mit kapok, ha kitörök a városból és segítséget hozok? Látja, mondtam, hogy nem bízhatunk meg benne. Talán jogos a kérés. Ha segít, jutalmat érdemel. Köszönöm, hölgyem. Asszonyom, az lesz a jutalma, hogy a hazája érdekeit szolgálhatja. Viccesnek találja? Az én hazám... A hazája, az Amerikai Egyesült Államok. Az én hazám kezdete és vége itt van. De a maga országa lemond 10%-ról, hogy megvásároljon engem. 10%, érti? És tudja mit? Toldja meg egy doboz szivarral. Ezt egy halottól vettem el, és kezdek rosszul lenni tőle. Nevetséges az ajánlata. Az embereim majd hoznak segítséget. Az emberei halottak! Egy egész átkozott regiment rohad már az út mentén a fákon. Az emberei halottak! Ha tetszik, ha nem. Ez az egyetlen esélye. Egy vak. Honnan veszed, hogy az a férfi vak? Talán tapogatózva jár? Nem. Akkor adományokat koldul? Adományokat sem koldul. De sötét szemüveget hord. Szerinted, aki sötét szemüveget hord, már biztosan vak. Te nagyobb bolond vagy, mint Louis. Valaki megölte az 5 legjobb emberemet. Megölte a fiamat. Én tanítottam meg lőni és lovagolni. A saját szememmel láttam, hogy megölt 23 embert. 23-at, Roberto. És azt akarod elhitetni velem, hogy a fiamat egy vak ölte meg?
egész világ. Holnap San Pedroba megyünk. Az ezüstöt elvesszük erővel. Alakrán, mikor legutóbb ott voltunk, 6 embert vesztettünk. Talán megerősítették a templomot. Igaza van, ha most... Egy férfi nem vár. Ha akar valamit, akkor megszerzi. Sumner, menj Csontóba. Meki bandájáért. Velük bevesszük San Pedrót. Indulok. Bull. Veled megyek. Rendben. Eredj San Pedróba. Keresd meg ezt a vakot, és öld meg. Őt én fogom megölni! Vájd ki mindkét szemét, és hozd el nekem. Meg lesz. Majd meglátjuk, hogy ki a vak. Adja ott. Ez a 10%. Elfelejtett valamit. Ja, igen. Azt mondják, az ilyet kubai lányok combján sodorják. Én elhiszem. Igen, valószínűtlen. Na és? Álmodozni csak lehet. Lehet. Vitesse a ládát a szobámban. Nem erről volt szó. Míg vissza nem tér az erősítéssel, az ezüst itt van. A szobámban. És nem itt. Kénen! És mivel magyarázzam a hiányt? Mondja, hogy pár rúd leesett a szekéről, amikor iszkoltak Alakran elől. Vagy a pofád. Te nyomorult. Mit merészhez? Megszentségteleníted Isten házát? Mondtam, hogy nem merj! Bum. Úgy van. Bum. Ne avatkozzon bele! Mi a baj, atyám? Fél, hogy túl erős a vetélytárs. Megkérhetném, hogy olcsa el. Ajándék az Egyesült Államok kormányától. Undorító szokás. Tudom, hogy az, de nem akartam megsérteni ezeket a bátor katonákat. Maga kiért harcol? Istenért. Jézusom! Csak nem fájt. Uramisten! Maradjon itt. Sóhajtson. Sóhajtson! Gyengédebben.
A gyereknek már nem kell szoptatós dajka. Akkor a felmentő sereggel együtt hozzon egy tehenet is. Úgy értem, hogy elkényeztetés, talán az anyja nem is engedné, hogy idegen asszony szoptassa. Értem, majd elgondolkozom rajta. És most pihennie kell. Legalább egy napot, mielőtt elindul. Ma este indulok. Legalább egy napot várjon. Ez orvosi utasítás? Igen, orvosi utasítás. Egyet megígérhetek. Ezen majd én gondolkozom el. Magát hogy hívják? Fowler. Ernie Fowler. Szólítson Ernie-nek. Mindenki így hív. Olyan ronda ez a hely, amilyen büdös. Ugyan. Dehogy. Minden csupa vörös szatén, meg aranybojt. Akár egy San Franciscói kupleráj. Listál csillár is van. Még szép. Sőt, a bárpult eredeti márványból készült. Úgy bizony. Igen, ez. Igazi olasz márvány. Akkor maga bűzlik a szartól. Hé, csak ugratom magát. Jó. Végül is. Ha úgy sem látja, ragyogónak is képzelheti. Maga bölcs ember. Nem. Kocsmáros vagyok. Ma este akar indulni? Ez a terv. Semmi közem hozzá, de... Na ki vele? Őszintén szólva, pocsékul néz ki. Tényleg? Szerintem meg remekül. Örni? Úgy nézek ki, mint egy csillogó páncélzatú, fegyveres lovag. Mr. Kenan? Vigye az üveget. Nagy lelkű ajándék. A szegény bolondnak jobban kell majd, mint nekem. Ezt hallottam. Meg akar ölni! Mit keres maga itt? Nem értem, mi baja. Hogy jutott be? Nyitva volt az ajtó. Megvárják! Ez kajoté! Elvágom a torkodat! Az a pisztoly üres. Ez a pisztoly üres. Ez meg tele van.
Most már ez is üres. Ezelőtt temettem el. Ő volt a legjobb emberem. Más mondani valója is van, padre? A katonák felbérelték a vakembert. Ma este indul erősítésért. Várni fogjuk ezt a vakembert. Alakran! A katonák bemocskolják a templomot. A padlóra köpnek. Káromkodnak az oltárnál. Alakran! Nem sokára. Bíznia kell, padre. Vámonos! Hány óra van? Elmúlt 8. Reggel vagy este? Este. Hol a szemüvegem? Már is adom. Nem mozdulja. Hozzon tejet a gyereknek.
Ne menjen. Hastings őrmester nem hagyna annyiban, ha maradnék. Ebben biztos lehet. És megígértem, hogy megyek. Nekem nincs bátyám. Tessék. Nem tudom, hogy hol van Los Portales. Hazudtam. Hát... egészen kisváros lehet. Akkor marad? Muszáj mennem. Tessék, őrmester! Köszönöm. 30 mérföldnyire nyugatra állomásozik a különítmény. Elegen vannak ahhoz, hogy a segítségükkel ki tudjunk törni. Most adja át nekik. Azt mondja, a lövöldözéskor minden embere magával volt. Igen, és? És egy sem volt a harangtoronyban? Senki sem. Na és az a pap? A pap? Ő tudja, hogy ma este indulok. Ezt mindenki tudja. Ebben biztos vagyok. Nem kíván szerencsét? Tűnjön a pokolba. Ez is megteszi. Ne csak a szátok járjon, dolgozzatok.
Azt mondtam, állj! Kapitányhoz megyünk! El az útból! Itt vagyunk! Hogy hívják, uram? Kénen. Tisztában van ennek a levélnek a tartalmával? A fogoly vak, uram! Ez számomra is nyilvánvaló. Szóval... feltettem magának egy kérdést, polgártárs. Azonnal beszélnem kell a parancsnokkal. Én vagyok a parancsnok. Csak ugyan? Ezt a szerencsét. Itt az elidézem, aki ezt a leve... aki ezt a levelet átadja, önnek 100 font ezüstöt követelt tőlünk. Ez igaz? Jól értem, hogy ön megkísérelt eltulajdonítani 100 font ezüstöt. 30 mérföldnyi út áll előttünk, már is indulnunk kell. Úgy vélem, nem kell igénybe vennünk a segítségét, polgártárs. Úgy véli? Ez a polgártárs Anti-Etánnal harcolt, és többet akar elfelejteni róla, mint maga valaha is tudni fog. Hátrébb! Ne mozdulj! Ha valakinek baja esik ebben a városban, megölöm magát. Valamint mindenkit, aki kedves magának. Megértette? Vezessék el! Vezessék el! Gyerünk! Tovább! Nem kapom el! Mozgás! Jó vagy, vakember! Igen, semmi van! Gyere te! Állakra lőni meg kéne öljelek, mert elengedted a vakot. De az a gyanúm, hogy mindenkire szükségem lesz. Még az ilyen férgekre is, mint te vagy. Vágd le a fülét! Csabalt! Sumner! Igen. Ne itt. Rendben van. Hol vannak a többiek? Úton idefelé. Helyes. A lovasság is elindult már. Jaj, nekünk. Szörnyű unalmas lehet itt maguknak. Ha visszajönnek, felkötik magát. Végre lesz egy kis izgalom. Mi az ördögöt csinál? Csak legyeket fogok. Elkapta? Még egy. Hogy a pokolba? Maga vak! Úgy van. Ez számomra is nyilvánvaló. Közlegény. Ezek vadállatok. Sehol egy teremtett lélek. Csak egy tucat akasztott katona. Biztos megtudták, hogy jövünk, és már menekülnek Mexikó felé. A gyávák. De elkapjuk őket! Mutassuk meg Hastingsnek, mi a győzelem! Menet indul! Szakasz! Bámulod, nem lesz itt hamarabb. Mi? Hogy mi? Hát a felmentősereg. Ha jönne a felmentősereg, már rég itt volnának. Csak hogy az őrmester másként gondolja. Az őrmester? Nem ért az semmihez. Vigyázz, hogy mit beszélsz. Több mint 20 éve vagyok katona. Sörmennél szolgáltam. Nagy varon volt, de tudta, mikor kell visszavonulni. Parancsot teljesítünk. Parancsot? Parancsot!
Régen a parancs az volt, hogy harcoljunk a hazáért, és mentsük meg a bajtársaink életét. Ez parancs volt! Nem hittem, hogy idáig süllyedünk. Fogd már be a szád! Számomra semmit sem jelent egy szekérnyi fémdarab. Most már elég. Vagy átadjuk az ezüstöt, vagy megölnek és elveszik. Csak az beszél így, aki gyáva. Gyáva? Még mindig jobb gyávának lenni, mint balonnak. Abbahagyni! Abbahagyni! Mi az ördögöt műveltek itt? Semmi, törmester. Semmi, uram. Helyes. Nem tűrök semmiféle verekedést. Közös ellenségünk és parancsunk van. Parancs. Úgy van, katona. Azt a parancsot kaptuk, hogy védjük meg a szállítmányt az életünk árán is. Értik, amit mondok? Értik, amit mondok? Igen, uram. Igen, uram. Helyes. Helyes. Várjunk csak, mi ez? Mi ez? Figyeljetek! Mi történik ott, uram? Nem tudom. Figyeld az utat! Nyugalom, nyugalom. Mi történt? Túl sokan voltak. Elnézést, uraim. Elnézést. Nem mozogjon. Nincs több esély. Nem mozogjon. Nem lesz semmi baj. Így. Nincs esély. Nem mozogjon. Kérem, semmi engedjen baj. Hozzá. Segítségre szorul. Csak pap kell neki. Ez az ember haldoklik. Ez az ember halott. Nézzen rá. Már az úr kezében van. Kérem, lépjen hátrébb. Imádkozzanak a lelkéért. Adj, uram, örök nyugalmat neki, és az örök világosság fényeskedjék neki. Mindenható Istenünk, te fiat kereszt halál által... Mi a véleménye, uram? Ez csak egy csaló. De uram, én ismerem ezt az embert. Jó katona, együtt szolgáltunk. Amit látja, utonálló lett belőle. Egy igazi katona sosem hagyná el a csapatát. Téved, uram, ő mi? Mindenki a helyére! Mindjárt itt az erősítés! Fogadja be az Úr a lelkedet. Adja a kántálást, és vigyék innen ezt az árulót. És én feloldozzak téged az atya, a mondom, fiú... adja a kántálást! Légy átkozott! Légy örökre átkozott! Megölted a fiamat. Igen, azt mondják. És te mit mondasz? Azt akarom, hogy te mondd el, mi történt. Hárman voltak, mind megérdemelte a halált. Ő csak egy volt közülük. Menjetek. Mind. Na, ennek vége.
Mondd meg nekem, vakember. Milyen szaga van a félelemnek? Savanyú tej. És Hector fiamnak? Neki savanyú tej szaga volt? Nem. De neked most az van, Alakrán. Nagyon nagy kár, hogy nincs családod. Ha volna, akkor elvehetném tőled, amit elvettél tőlem. De te csak olyan vagy, mint egy kígyó. Neked nincs semmi másod, csak a véred. Ezért azt veszem el tőled. Mégpedig lassan. Te számít! Haldoklás közben gondolj San Pedro lakóira, akik befogadtak téged. A város szenvedni fog miattad. Vámonos! Gyerünk, van egy kis elintézni valónk. Mit fogunk csinálni? Őrmester! Védjük az ezüstöt. Úgy, mint eddig. De már csak hatan vagyunk. Úton van az erősítés. Uram! Nem kapunk erősítést. Halottak, mindenki tudja, hogy mind meghaltak. Én nem tudok róla. Rendben, tegyük fel, hogy így van. Maga mit javasol, mit kellene tennünk? Szerintem adjuk meg magunkat, uram. Van még más javaslat is? Helyes. Igyekezzenek. Fogd a lapátot és segíts! Thank you.
A győzelemre! Istenre, a hazára, a vaddára, és persze rá. Alakra. Azt mondtad, kiűzöd a katonákat a templomból. Majd holnap, Padre. Holnap reggel megreggelizem, iszom egy viszkit, majd megölök minden katonát. Utána pedig elmegyünk a templomba, és imádkozunk a halottakért. Túl régóta várok már. Azonnal űzd el őket a városomból. Papa! A városod. San Pedro most már az enyém. Padre, mivel megígértem, megkímélem a templomot, de a várost felégetem. Rosszabb vagy, mint a katonák. Ez igaz. De legalább jó keresztény, nem? És most, szállj el, kis fekete madár. Hagyj minket, hadd lassunk. Majd holnap. Orvosság. Orvosság. Dinamit. Bum. Bum. Készen vagyunk. Az a San Pedro jápolónő nagyon csinos. Bonita. Muy bonita. Jól van. A temetés után látni akarom. Szívesen megvizsgálom. Roberto. Igen? Te is, Remik. Ti őrzitek a foglyokat. Bezárjátok őket. Vigyáztok rájuk, míg mi eltemetjük Hectort. Ott akarok lenni a temetésen. Nem vagy rám méltó, hogy imádkozz a bátyád üdvéért. Meg tudtam volna ölni a vakot. Thank you.
Ki temette el Hektort? Nem kérdezem meg még egyszer. Hol van Hektor? A hegyen. Oda temettük. Akkor kiásod. Alakrán rendes temetést akar a fiának. Nézze! Állj föl! Már 3 napja a földben van. Mi van? Ne pofász te! Hanem eredj ásni! Jó, kiásom. Helyes! Akartok ezüstöt? Igen! Elvesszük mindet Hektorért! Igen! Elvesszük! Őrmester! Jobb, ha önként adja ide. Gyere be és vedd el! Ne akarja, hogy ártatlan vért öntsünk ki! Jöjjön ki és nem bántunk senkit! Meridj a pokolba! A seggfej. Maga igen-igen buta ember! És az emberei? Ők is ostobák? Ők az Egyesült Államok hadseregének a katonái. Készek az életüket adni a hazájukért. Mély tiszteletem, uram. De magának elment az esze. Mi volt az? Mit? Ne lőjetek! Ne lőjetek, állj! Az őrmester halott, kijövünk! Várjatok. Megyünk! Ne lőjetek! Győzelem! Én sírom a társod. Kiásom Hektort, hogy Alakran eltemethesse. Ez egy őrült. Nem. Ő csak gyászol. Én viszont... őrült vagyok. Remik, menj őrködni. Te meg most velem jössz. Gyere. Tedd le a babát! Semmi baj. Semmi baj. Azt mondtam, tedd le! Semmi baj, ne sírj. Ne! Ne! Sumner jól mondta. Tényleg gyönyörű vagy. Az apám azt mondta, hogy meg fog dugni. Miután eltemette a bátyám az Hektort. Szerintem még jobb lesz, előbb én duglak meg. Segítség! Ha nem hagyod, megölöm a babát. Megértetted? Hagyom. Jó. Rendben.
Csak semmi trükk. Gyerünk, vedd le! Dobd el azt a kést. Dobd el azt a kést. Hogy kéred a tojásaidat? Rántva. Alakra nyitott koporsót akart. Ó, nem lehet. Tudja, atyám, már bomlik. Maga mondja a misét? Ki más mondaná? Ne tartson ma gyászmisét, atyám, ne, csak ma ne. Elment az esze? Menjünk ki, beszéljük meg, jöjjön. A temetés után? Nem! Kérem. A temetés után. Nem akar jönni. Ki? Melon atya. Hát. Majd gyújtunk érte gyertyát. Nagyobb tisztelettel, fiú. Bocsánat, főnök. Bocsánat. Tanulj tiszteletet. Az előkészületek rendben zajlottak? Igen, uram. Itt van az ezüst, ami Hektornak járt volna. Igen, odakint van. Hol? Tegyétek a koporsóba. Behozatom. Mi az, mi történt? Felszedi a zsinort. Meg fognak ölni! Az ördög be. Állítsa meg! Meghalunk! Állítsa meg! Azt mondtam, nyitott koporsót akarok.
Ciego! Vakember! Hallasz engem? Én nem hallak téged. Viszont látlak. Igen. Duplán látlak. Szegény nyomorult. Most már süket is vagy mi? Nem csak vak. Se szemed, se füled. Olyan vagy, mint egy féreg. Ektorért kapott! Vagy, mint a szar. Már nem lesz időd megfürödni. Csinálja onása. Ovania. Hála magának, ezüstes őhult a városra. Építsenek belőle templomot. Csak hogy nincs papu. Tudja, tele van velük a világ. Itt a baba. Odaadom. Szervusz. Biztos benne, hogy nincs bátya Los Portalesban? Bárcsak megmondhatnám, hol van. A városban senki se tudja. Teljesen meggyógyult. Igen, jól vagyok. Már nem cseng a füle? Tesi? Nem. Most már nem cseng. Lehet, hogy hazudott. A kisbaba apja. Lehet, hogy Los Portales nem is létezik. Igen, lehet. De megígértem neki. Tudom. A
Nell tetszik magának? Nell? Így nevezném a babát. Nekem tetszik. Így hívták az anyámat. Szerintem gyönyörű név.